Promatec célgépgyártó Kft. Fő területe az egyedi gépgyártás és a célgépgyártás. Már eljutottunk odáig, hogy az egészen pici gépekig, a komplett gyártósorokig bármit meg tudunk csinálni. Az összes üzletágunk házon belül van, ami egy egyedi gépgyártáshoz szükséges. Ez nagyon fontos, mert ezzel is egy piaci előnyt és egy a vállalkozóktól nem függő állapotot tudunk kialakítani. A partnereinkkel való együttműködés során kiemelkedő fontosságú a segítőkészségünk. Ugye ez már akkor megmutatkozik, amikor egy ajánlatot készítünk, hogy mennyire szeretnénk mi azt a problémát kifejteni, mennyire tudunk mi segíteni a partnernek. Ugye egy ajánlatadás során már ízelítőt kapnak abból a partnereink, hogy állunk bizonyos megoldandó feladatokhoz. Viszont az egy még fontosabb dolog, amikor elkezdődik a partnerség, hogy mindig azon dolgozzunk, hogy tudok még egyen jobb lenni. Melyik terület az, ahol együtt tudunk működni. Melyik terület az, ahol én tudok adni, úgyhogy ő is nyer. Ami a Promatecet előre viszi a saját embereink kívül, az még a korrektség, a korrekt hozzáállás. Ezt a korrektséget nem csak a csapaton belül kell kimagaslóan képviseljük, hanem amikor egy új partnerrel elkezdődik egy kapcsolat, akkor ez kiemelkedő fontosságú. Közel az összes iparágban, ami jelenleg Magyarországon fellelhető, gondolok itt akár élelmiszeriparra, autóiparra, energetikára, faiparra, mindegyik területen van referenciánk. És az, hogy ezek a gépeink jól működnek, erre kifejezetten büszkék vagyunk.